Sziasztok, itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban faraggatni fognak a srácok. És itt van velünk Huni is. És ők ketten fognak, én most videózni fogok. Szóval hát ön. Várja, nem jó. Most megint egyet. Leszem én! Az igen. Juhuhuhu. Azért nem burulj. Meghajlult a csuklom, ember. Én meghajlult a csuklón. Az zsír. Az tyúksz. Jó. Hallod, Zalán, elcsúsztál a tyúksz. Ja? Mi volt? Menjünk ki oda a vagóhoz. Vagóhoz? De... Hát jó, de... Hát... Zala. Nem is tudom. Folytassuk. Jó, akkor nem menj. Ó, Le van fújva. ez a... Én tudok hazaszkapni. Hát tudtam, hogy beventem a telefon. Az jó! Az... Az igen. A micsoda. Ó, mamám. Szólja, mikor kezdjem. Hát ő mehet. Várjál. Igen. Azt még rám is jött valami. Hát mikor raktad az egész földet? A virágok lettem üzekkel. Jó, hadd. Várjál, Huni. Jössz. Mehet. Erika. Pussá. Azt hittem, hogy beburulok az árokba. Kar is neki vett a lábom. Mehet. Én meg azt hittem, hogy beburulok az árokba. De várjál, mutassatok trükköket is, ne csak faraggassunk. Mert az lehet, hogy egy kicsit uncsi. De várjál, valami trükköt is. Jó. Jó, akkor egyet csinálok, megpróbálok, nem biztos. Én is. De várjál!
Várj először hadd a humi. Figyelj! Hússál vissza! Nem sikerült. Like or subscribe. Egyébként srácok, hogyha tetszik ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok föl. Írjatok le komment szekcióban. Én ez a Szumor, vagy a Zalán. A legjobb. Ki a legjobb? Huni vagy Zalán? Írjátok meg kommentet, várjál még egyet mutatok. Hát de várjál, még menni fog a videó. Ha még megy. Egyébként már a 6. percnél járunk. Elmondhatnám. Elmondhatnám. Csúsz. Azt mondtam, csúsz. Megyek, kaszinó! Jaj, szuper! Osztály, az nagyon jó lett. Meg előbb a hunie is. Az, hogy vizé futottam vissza. Hát hozzatok ti, mert videózok. És srácok, ne felejtsétek el tényleg ezt leírni kommentbe. Én vagy Hunor. Itt az ő biciklije Rock Rider. Itt az enyém. X-Fact 2.1 teleszkóp. Ugye ez benne teleszkóp. Jó, figyeljetek a Hunort. Ugye ez a kígyó. Hát, húzzál egy kígyót! Figyeljetek, srácok! Hát látok ilyen... Tiszta spór. Hunié. Így el van kopva. Az enyém. Itt az enyém. Kipróbáltam a tiéd. Csak ne forralj. És kipróbálta az enyémet. Úgy gyerekek. Hozz vissza! Hozd vissza a bicomat! Istenem. Már jön. Kék pólós gyerek. Köszönjük szépen, hogy elvittem maga a bicómat. Kipróbálod az enyém? Nem, nekem nagy. De hogyan lenne nagy? Hát mondom, megvan, nem van nyerged. Meg próbáld ki. Nem próbálom. Léci. Nem. Átadom akkor a tesómnak is a szót. Addig mi iszunk. Hát ez is komoly, hogy csak egy kulacsba. Hát nem tudtam másba. Na. Halljátok!
Tudom, mit csináljunk, felrakom a hátsó kerekemet, aztán tekerjétek meg. És majd lerakom így a kavicsra, ahol tök jó kifaroltuk a kavicsot is. Ja, igen, egyébként farolásban is rám repültek a kavicsok. Jó, akkor pörgesd. Még egyszer, igen, nagyon sokáig. Igen, nagyon sokáig. Bírod? Igen. Az jó! De várjál, közben is kéne tekerni, nem? Hát megpróbálni. Én amúgy tudok úgy is valamikor, hogy így felszállok, aztán így kikopratom. Folytasd! Én azt mondom. Hát, mi ez? Mit csináltál? Az igen. Hallod, repültek össze-vissza a kavicsok. Itt is. Itt se lehet beszélni. Ez is egy igazi videó. Ne feledjétek, ez egy igazi videó. Szóval vegyétek komolyan! Én? Nem. Hát de én... de kedvesek volt azt a... Ugye? Ja, hát nagyon. Legkedvesebb ember. És videó. De várjál, már inni akarok. Most nem belezárom. Én is iszok, fog meg a kamit. Kamió? Na, dada! Derinke! Tűzijáték van! Azt a... Derinke! De Várjál, nem! nézzük, tűzijáték. Figyelj oda! Tűzijáték! Hallod, de Ez a rám templom fröccskál mellett ez. az izé. Jó, de hogyha megisszátok, nem én hozok ki, annyit mondok. Elkinek volt egy lába. Bár... Mondok egy locsoló verset. Zöld erdőbe jártam, napon így láttam, beugrottam a náda, és a szabad elocsolni! A sok eszed az anya. No. Hát ez Búr János. Várjál! 5 perc! Ja, hát ez nagyon rossz volt. Ja, mi? Akarom mondikálni. Hát ember, ez ma Hát ez ember, ez már, hát komolyan mondom, ez már. Ez már nem hiszem el, ez már. Mit? Nem nagyon láttunk valamit, de azért valamit. Kösz. Hallod, Zalán, nem videózol le egyet, hogy hogyan faralok? Jó. Nagy valószínűséggel igen. De viszont kikerülhet. Sziasztok! Itt vagyunk mi. Nem ott, hanem máshol. Értek. Nagy bősárkányit. Jön a buldózer. Na tessék, átadom magának a szót. Köszönöm szépen, uram, kedves uram. Hogy akkor tekerjétek meg így. Én megtekerem. Várjál, megfogom. Emelem én, te tekered. Nem. Vagy jó, emeld. De akkor húzd be az előzőséget, és mi a faszom. Nem tudom. Vagy vigyázz a pedál. Pedál be fogok adni. Engedjem? Igen. Az mi volt? Várjál, ez még többször is, ez nagyon jó. Most az enyém lesz. Jó.
Jó. Jó, Ati, jó. Várjál, lerakom az én csodás bicómat. Hogy csodás. Ja, hát. Akarom mondani. Marcel. William. Isti. Megforgatjuk a masinát. Na, pörgessétek a masinát. Várjál, nézzük meg rám fröcsköli a kavicsot. Hát ő ide kellett volna állni. Ott figyeljetek, srácok! A driftünk elérkezik. Na, nyomunk együtt hozzá. Egyébként is már 4 órája megy. Szóval hát... Ha 4 órája. Hát mi a kicsimba? Ennyi? Nem, még sokat, még mehettek. Még mehettek, ameddig akartok. Ne, gyújtson meg, én nyomom. Meg én is. De ember, te már mész másodjára. De te menni? Várj, megint csinálom úgy, ahogy az én technikám. A videózásban. Jó, várjál, Zalán, várjál. Uni, ne állj oda, légy szíves, mert futok, ahogy bírok. Újját csinálom. Mi? Jó, akkor jövök. Jó, akkor. Lát, hogy ez kicsikét necces lesz! Wow! Az már jó volt! Várjál, gyertek! Srácok, lányok, ennyi lett a videó. Azért is mondom a lányokat, mert... Hát, szalám. Miért ne? Hát, mert miért ne? Jaj. Gondol. A fiúk is. Köszönjük a fiúknak is szépen a feliratkozást. 100 000 feliratkozónál. Ez is YouTube-di! És meg fogjuk veletek osztani, meg fogjuk nektek mutatni. Egyébként az nem zavar, hogy a bringat szokszítva. És tényleg a legjobb eredményeket fogjuk kihozni. Sziasztok! Hello! Sziasztok!